Az ide nekem valaki? Ide hátra. Hátra. Nice. Bazd meg anyád. Jó, de javítom azért a hibákat. Ide. Nem is találom. Nagyon fel van pörögve. Várjál. Mi a fasz? És Ja, akkor menjünk az ilyenekre. Én támogatom. 2 hónapja tértem vissza. Mert 2 hónap után visszatértem és lövök mindjárt. De én ott ilyen sámánkodtam a sarokba. Fék jobbra. Nyerni kell. Követem. Mi? Ja. A követemben hol az Islemon F betű? Vissza, nyugi. Let me cook. Basztak úr. Geci, mind a kettő elment, érted? Láttad, hogy mind a kettő elment? És én is. Nem, nyugi. 10. 10. 17. Mögé. Ja. Mögé, de örömgól. Hidd el. Nem mondom. Mi ez? Delay, kikor. Uff. Indulunk. Gyere Dávid, minden vagy. Gyere papa. Gyere Pincs, úgyse fog jönni rá. Broszki, mi történt? Csak... Nagyon furán jöttél. Tényleg szar volt. Dávid P. Leszette. Belövök. Meg a teamwork. Viszket az orrom, várják. Szóljál már nekik, álljanak már meg egy kicsit. Bassz meg. Onnan! Azért. Én végrehajtottam egy aktust a kapufával. Úgy megbaszta! Azért fél lobby ráugrott a labdára, senki nem. Neked? Puszi. Ez most eltalálja a falu. Spoiler, eltalálta. Már szópam. Fasz én. Ne! Enné, hova? Oda! Hát, lapós. Regeci szar volt. Máté. De megeszi a labda ezt a gyereket. Próbálgatok izéni. Balkemókba éneket. És már voltunk. De geci! Azt hittem jobban fogod. Jobban kellett volna is már alni. Open ne. Mellé lőtted? Most le. Ever since I was legit, I was a kid. Legyél! Ever since I was ever since I was legit, ever since I was... Fasz tudja. Nagyon jó. Ever since I was a kid! Ever since I was legit, I was a kid. Nézd meg, mit csináltak velem. Láttam. Nézd meg. Ugrottunk. Ever since I was a kid. Bele. Bele Dávidkodik a kontár. Jegyesz. Te vagy. Tényleg. Anyád. Úgy mellé mentem. Láttam. Neked te vissza... Máté, ne ott. Ne ott. Pali half flippelt, úgyhogy front flip. Ki? Nem tudom, én nem tudom a neveket. Valami szedtük eszem. Gyere. Az belövöd, állat vagy. Nem most is játszom. Neked? Szájhó.
Te szép szájomat temt. Ez az. Bazd meg, visszaszopott a fal. Nyugi, clearelek. Ez Ó, az. be! Mati, Szájó. hova ütöttél? Ott volt a bull. Éve amúgy. Örülj neki, minden ott tanulok, töltöm. Azt mondtad mögém, nem? Szopátlan. Tudom, hogy ezt mondtad, hogy balra. Na, túl oldal. Pincs! Működik! Működik! Tere! Ó! Nagyon szép. Én bíztam benned a paszt, büdös balfasz, geci. Fie! Fuck! Büdös balfasz, geci. Erősen akartam nőni. De jó a passing play. Hülye. Az a kemiszt. És most nem is ütjük ki egymást. Ő engem kiüt. Mi a fasz? Ami késik, nem múlik. Hogy ölnél meg magam, geci? Követem. Ilyet. Ó, is nagyon kell szarják. Anyád a császár. Ezt a kurva. Hallod? 69-szel belőtte a bátya, 2010 óta játszik. 62. Ó, mondta só. Meg én. Na mi van, Tula? Hát persze, egy kapufa. Gyere, De Páté! Oda! Nem bízom bennem. Oh, 150. hát de bro, ez mi? Honnan? Világ másik faszáról. Nem, még mondom 10 boostam, ha vissza nem érnék, inkább bemegy. Még egy, toló. Ne! Anyád! Még ki kell Mindjárt behozom, csak meccsbe, várj, behozom a kukát, mert hisztélek. Jó. Ugye, Maximilian Sextini Padre. Ezeknek tryhard a nevük. Nem tudom ki ez a Maximilian, de kurva nyert neki. Gyere! Másik. Ó, pincs vissza föl. Flip. Még egyszer, mit csinálják utána? Kellett neked az a boost. Afrikában azt még megették volna. Basztad. Ja. Hogy De csinálod? csak megmondtam, hogy bé. Hoppá! Hoppá. Nem szabad mondani, mert akkor fölé megy. Menjél be. Feltolj rám, papa. Az igen. Add be. Jártál, geci. Ez komoly. Megér. Inkább ezek, mint az open netek, nem? Hát alap. Free jump! Pinch! Az! Neked akart menni amúgy a passz. Nem pincsre akartam menni. De nem baj. Majdnem. Csak a labdára akartam menni, a gyereket hamarabb eltelt. Hogy kimentem a boost. Megvan a boost. Hol vagy? Tudod el vagy? Nem. Még itt is jó, hogy csak ketten jönnek, de úgy izomból. Ugye ezen ott vagyok. Nem most! Ne! Szép full Ez bególt. kurva vedek, ilyen. Te kurva! Bú, hova? geci! Te minek jöttél a playbe egyáltalán, bro? Mondom majd befejezem a play-re. Hakuna Matata. Fejlgetszünk, hogy clearálni kell, csak basszuk így fel, hátra egyszer beakad, nem? Csak pinch, hátra vagy. Abból tudsz is menni, nem?
Vagy benged fel. Nekem aztán... Hopp, hopp. Hopp, Elkúptam. Szájből gőzött és jó. Várjál, most kacsatám. Gyere! Ide! Nem is rossz. Geci. Még van esély amúgy. Nincs? No, ne. Kérlek. Befektettem szólni, hogy mögéd. Nyugi. Figyelj. Tudtam, de fogsz enni. Úgy Pincsre tudtam, jöttem, geci. Tudtam. Neked? Magamnak? Még ugorjál! Akkor nyomok egy 1.80-at, akkor tényleg jó, hogyha ugrok. Quick reset. Hoppá, ne. Készítik, gyere! Fasz. Azt hittem, az mellé megy. Ez volt a passz. Azt hittem mellé megy. Megéd. Shot. Új, várjál. Túl oda? Ó! Ja, fasz. Hol lövik? Nem tudom, de működik, bazd meg. Itt csak ennyi a probléma. Mikor megy a két kobolt csatornára új videó, Dávid? Hát nem tudom, majd valamikor. Majd te csinálunk. Másik? Ott van. Neked? Basz. De várjál. Tesó. Ez a perfect. Nyomorult, kurva. Tesó. Virágtalannak. Ez már majdnem jó volt. Hoppék. De ne gyere már be, bazd meg! Neked? Mi van, fáj? El van fékel. Ó! Te vagy, Dávid. A seringanod mit mond, enyém ezt? Hoppá! Hoppá! Dávid, oda! Pak! Srácok, kicsit találjuk már azt a kurva labdát. Fékelgettek engem össze-vissza. Lejövünk, felmegyünk, megmossuk az annyi. Lebített. Nem volt rossz ez a passz. Basszom meg. Nem volt rossz. Fék, az is. Jön. Tudom. Passz neked? Senki rajtad? Senki? Bazd át tudod arra? Ne! De kur... Nincs annyi boost, hogy felmenne. Te kurva! És senki nincs rajtad. Lacli? Meghalt! Meghalt a flippem! Megdöglött! Meghalt, geci! Én lefagytam. Én meg a labdát misszeltem el. Bum! Az még te vagy. Jaj! Elbasztam. Te vagy, Dávid! Szé. És Prizsánál fasz, bazd meg, hát még egy! Kurva! Azt a kurva! Permiummal megfűszerezve. Na srácok, a mai videóban megmutatjuk, hogy Gerbudi mekkora egy puzi. Booster, akkor.
Stavi! Tagad, kurva! Nagyon jó! Ne, geci! És ki... Ezt nem bírtam lerídelni. Fuck. Pedig illet volna. Na látod, hogyha már megrendelted volna Witchről a sharinganodat, akkor meg lett volna. Tudom, aztán rendelted Temuról is. Akkor rakas szar lesz. Witchről is. Pincs! Pincs! Ne! Bazd meg! Ne már! Istenem! Ne! Hát Ne! miért vagy? Jobban a gengünk ösztöndi, manifest a HMG SUV. Ne! Dada!